Na, sziasztok srácok, én vagyok Kávko. Ebben a mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk. Remélem most már tényleg lesz hang, mert már tálítgattam itt össze-vissza valamit. Szerintem most beficcelhet egy jó kis Bibi. Jó bróból. Szerintem most lesz a videó igazából. Na szóval. Tudlátom, annyira nem lesznek vagy hát könnyűek. Inkább könnyűek. Ajajajaj. Annyira szerencsém van gadgetem. Meghalok. Jó, nem. Jó. Szerintem minden okés lesz, hogyha én itt beviszem. Jó. Öld már meg! Ne! Anyád! Jó! Ott van! Ez a Bibi, ez szerintem ugyanannyi. Nem, de vagy 7-es powerem van a pali. Lehet, hogy amúgy lány igazából, de azt nem tudom. Ajajajajaj. Ne, hova mi? Ja? Nem jó. De ez a fény sem. Jó! Ajajajajaj. Ez nem dubos volt, ez túl botos volt. Na, jó, bravo, taco, nyako, taco. Jó, vidd. Vigyed! Vembi. Kiabrant. Az anyád úristenit. Nya. Passz! Azt hittem, hogy van esélyem. Jó, mondjuk ketten volt. Jó, mit röhögsz ki velem, nem fogadat. Hülye gyerek. Jó, rúgjunk már egy gólt. Egy gólt. De béna vagyok. Jó! Szia, bátyus helyzet! Cső, bátya! Ott van. Ez telt 3 percbe. De beszartam. Aztán valami jót is nyithatok végre. Mitik? Kérlek, ficekjen be egy mitik. Mi a szar? Ha én időjósló vagyok, bro. Időjósló vagyok! Tudtam, hogy ebből a karakter fog jönni. Tudtam, jó? Tudtam. Éreztem valahogy Na, mindegy. Szerintem még mehetünk. Ezt kipróbálom, ezt a Bustert, bocsánat, csak félre mondtam. Mondjuk egy szólót. Hát reméljük nem mitikeket fog bedobni, ez biztos. De nem hinném, mert nem, szerintem nem fog. Na srácok, ez úgy tudom, hogy OP is, meg nem is. Ez nagyon jó az a kari. Ezt muszáj felvinni, ezt muszáj. Ez egy olyan karakter, ami tetszik. Szóval, amúgy nem szar. Nekem tetszik. Jó, nekem tetszik. Ez 119-es power körülbelül, hogyha
Kapok 1000 coint. És hát abban nem fog jönni csak egy 6-os szint vagy 5-ös. De ez nagyon OP, majd adjunk annyiba, jó? Srácok, ezt fel kell szedni. Jó, az easy win! Na. Valamit összehozunk. Na, srácok. Jó, hát... Mit csináljunk? Hát most lehet, hogy meg egy picit Dusterrel, viszont már bro volt. Srácok, iratkozzatok fel. Jó. Mert akkor fog körülni neki. Hé, de mi ez a szarulti? Mi csinál az ulti? Ja. Annyira is nem ismerem Bustert. Azt tudom, hogy szinte így visszaverődik a... Ajaj, nincs ammo. Szerintem igen. Jó, ez gól. Jó, hát... Na. Jó. Annyira nem volt nehéz azért szerintem. Hát ez nem volt nehéz, mert igazából ilyen botoxokat dobolt fel. Magyarul botokat. Na. Ki ez? 10-es Bibi, az jó, az jó. Annyira meglepő nincsenek olyan menő karakterei. Azért nekem azért beficeg a Buster. Igaz, nem ismerem annyira így a maga a karaktert. Nem szarak, akik velem vannak. Még reméljük, hogy nem is lesznek szarok. Jó, azt én rugom be. Ha berugom, de nem rugom be. Haj, francba. Mit csinál, baromzat? Vidd már! Mit csinálok? Na. Béna vagyok. Bocsánat, srácok. Jó, az jó. Jig, nincs senki. Jó, srácok, ez jó lesz. Bírtam volna a legendary. Most már tényleg Dustert. Fejlesztem így. Nem érdekel, most muszáj. Amúgy rohadt sokat sebez ahhoz képest. Nincs 4 level, vagy nincs 5 level, az 1800-at sebez. Azért beficeg a Master, amúgy ma voltam fodrászhoz. Szóval, ja, na megint jó csapattársaim vannak szerintem. Jó, be is ficeg. Te nem bántasz, ugye? Te nem bántasz, úgy látom. Na mindegy. Na most már vegyük komolyan. Jó, bravo, nyako tako. Az easy win, hát még 20-as, vagy 40 kupánál még annyira erősek nincsenek, mint nem mondják. Az jó lenne ilyen Mythic Star Drop 16k-nál? Azt még el kell leszélni, hát ha egy karaktert abban kiszerzek. Hát jó, most nyilván ma nem fog 1000 kupát felvenni, azt meg kell, hogy mondjam.
Szóval már a 43 brawler beficeg. Mit csinál ez a szar? Ultia? Hát semmi értelme. És hát sok értelmet nem látok benne. De ez mi ez az ulti? Mondjátok már, írjátok le a kommentbe. Nem tudom, hogy mit csinál ez a cuszli. De nem, ezt nem akartam. Mit csinál ez a szar? Aj, Istenem! Jó. Így már. Jó, megvan. Jó, bravos. Hát nem látok sok vizét a... Nem látok benne sok értelmet az ultiába. Srácok, írjátok meg, mert fogalmam nincs, hogy jó is, jó ég. Ilyen sok brawler karakter. Jó ég, ez nagyon sok, ezért nem fogok kikölteni coint, vagy mi az Srácok, szerintem semmi esélyt nem látok, vagy semmi jóságot nem tennék azzal, hogy mondjuk 10 000 coinot megvennék egy amiből egy karaktert maxosra felviszek. Semmi értelme nincs. De jó nekem. De jó a világ nekem. Jó, beficeg! Na most mire? Nem lőnek rám, és akkor nem tudom megmutatni, hogy mi a... Hát, nem látom az értelmét ebbe. Esküszöm, nem tudom, hogy mi a célra akar lenni ennek, hogy a fogalmam nincs, hogy mit csinál ez a drága kis ultia. Nem is fogom megtudni, hogyha nem írjátok le a kommentbe. Azért jó lenne, hogyha tudnám. Jó. Nem látom az értelmét. Lehet, hogy arra, amire gondolok én. De hát ez sima egy beficeg. De vidd már be, Bence, hogy rohagy ketté. Ja! Most már látom az értelmét a dolognak. Jó, most már értem. Szerintem megvan, hogy mi a... Azért tájékoztattok, ha nem bánjátok. Ez be is vicceg. De... 14, igen. Nem érdekel. Nagyon OP ez a kari. Nekem OP. Ezzel a Daxterrel miért nincs questem, hogy most szereztem meg jogos. Mindegy. Ha nem lesz hang már megint ezen a videón, én le fogom tiltani. Ezt a szart. Ez be is szívezem, ezt tetszik ez a kari. Ez jó, ez a kari. Erre tudom mondani, hogy jó. Jó. Ők azok, akik talán ennyi brawler szeretek.
Surge és Dyna is kész, ennyi elég. Dyna van. Ez nem tudom, hogy mire kell, hogy így beszívezem őket, de mindegy. Jó, ha nem találok Dyna, akkor nem foglak, de megtaláltam, szóval tök mindegy, na. Nézzük. Még szerintem feljöttük 100 kupára, és akkor szerintem ennek a videónak ez lett a vége. Ez lesz a vége. Szerintem így 20-ra már, 5 perc múlva már kész leszünk a dologokkal. Szóval nem vagyok benne biztos, mert nem olyan könnyű lesz az ellenféltől. Hát jó, amúgy jól kezdődik. Jó. Ott a brawler ez nagyon OP ez a brawler. Nem tudom, hogy mit mondok rá, de OP. Na, ezt tetszik ez a brawler, ezt tetszik. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de nekem tetszik ez a brawler. Tudom, hogy idegesítő, hogy elmondtam, hogy 25-ször, de most ez nagyon megtetszett. Jó, egy úcsókkal szerintem, hogyha ezt most megnyerjük, akkor kész. Ugye megvan a 10 feliratkozó, ha jól láttam. Örülök neki nagyon, köszönöm, hogy... És köszönöm a 210-valahány megtekintést. Rohadt OP a Kari! És köszönöm nagyon a pénzt, nagyon tetszik ez a Kari. Még belefért bőven a videóba. Srácok, fogok alakítani egy saját ilyen klánt. Kérlek, gyertek majd be. Még egyelőre nem lesz. De szóval, srácok, szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Köszönöm, ha megnézed. Szerintem a Buster az OP Kari. Tetszik, nincs vele bajom. Sajnálom is húzom tovább az időt. Én így megyek ki is. És skin szerintem nem fog rá venni, hogyha nyitok, ha nem. De én rá nem fogok venni. Mondjuk, hogyha megveszem a Battle Pass-t, akkor még talán beszerzem, de úgy nem hinném, hogy most ezt megvenném. Nem is van kedvem. Na szóval, én elköszöntem tőletek. Iratkozzatok fel rám, nyomj egy lájkot, és ennyi. És nézd végig a videót, kérlek. Na, köszönöm a figyelmet. Sziasztok!